Angol száz autós kultúrkörben a barn find fogalma az egy nagyon ismert dolog. Ugye arról van szó, hogy valaki vesz egy telket, vagy esetleg örököl, és amikor kimegy a pajtához, majd leveri a rozsdás rakatot, akkor bent áll egy Ferrari. Ebből a kis Pest megyei településben is valami nagyon hasonló történt, csak nem Ferrari áll a pajtában, hanem valami, ami sokkal, de sokkal kedvesebb a magyar népléleknek. A mostani örökös nagybátyja volt a tulajdonos. Az autót 78-ban rendelte meg a Merkurtól, akkor el is kezdte fizetni. A dokumentáció majd látszik, hogy 3 részletben fizette ki az autó vételárát. Majd 1985-ben hozzájutott az autóhoz. Meg kellene érteni, hogy akkoriban teljesen más gondolkodásmód volt. Egy ilyen autónak presztízs értéke is volt, nyilván befektetés is volt a hiánygazdaság miatt. Tehát akkor hazahozta az autót, volt még egy kisebb kitérője Dobas irányába. Hazaállt vele, ide beállt, elcsomagolta, és ez úgy körülbelül a mai napig itt állt bent. Ennek az autónak az órájában összesen 104 kilométer van. Nem tudom, van-e még ilyen a világon? Márton, hány ladád van neked? Nekem jelen pillanatban 10 Zsiguli Lada van. És hány volt eddig életed során? Összesen 25 körül. Láttál már akkor ezek szerint Ladát életed során. Mit gondolsz erről? Hát ő egy műkincs, úgy veszem észre, hogy egy Csipke Rózsika álomból talált műkincs. Ennyi kilométerrel ilyen állapotú autót azért keveset találtunk Magyarországon, és 3-4 darabra korlátozódik az én ismereteim alapján. A hazai eladás utolsó évéből, a gyártás utolsó előtti évéből származik 1985-ből az autó. És hát ebből a fantasztikus testhelyzetből, amiből most itt szemlélődünk, ami szintén megrázó, hogy ennek még színes az alja. Tehát, hogy ez az autó nem jutott el az alváz üregvédelemig, így az eredeti zöld színben pompázik az autónak a teljes fenészlete. Ez a felület, ez a gyárban került fel? Ez a gyárban került fel, így van, igen. És akkor erre került 2-3 napos korában a dinitrolos alváz üregvédelem, amit a tulajdonosok többsége ugye azonnal megcsináltatott. Ahhoz képest, hogy milyen körülmények között töltötte el ezt az időszakot, én úgy gondolom, hogy kifejezetten jó állapotban maradt meg ez az autó. Ha ezt az autót most tegyük fel, hogy beindítanánk és kivinnénk az utcára, akkor mit tapasztalnánk szerinted? Tehát, hát óránszáján folyna az olaj, benzin, minden, tehát itt ugye a tömítések, szimmeringek. Tehát nyilván életre lehetnek kelteni, de egyébként ez gyilkosság lenne az autóval szemben, hogyha ezt így ebbe a formába megpróbálnánk üzembe helyezni, 1-2 dolgot természetesen rendbe kell rajta szedni. Ez azért egy elég nagy pillanat, mert ez az autó az utóbbi 34 évet itt bent töltötte. Most először fogjuk kitolni. Fékteszt, jó? Oké, húzzátok. Oké, fog a fék. Oké, de most már engedd ki. Oké, ki van. Mindjárt elindul. Oké, fogom fékkel. Azt érezzük. Bocsánat. Merre? Így jó? Egyenesbe. Jó vagy. Picit engedheted. Most még engedheted. Leszállhatsz a fékről, mert van egy kis... Most fék! Jó. 1985. novemberében adták át ezeket az autókat itthon utoljára. A rendszámtábla karakter, ez a GNS rendszámtábla és az utolsó rendszámkombináció, amivel átadtak ilyen autót Magyarországon. A port leszámítva igazából a Gubacsi úti Merkur telepen érezhetjük magunkat, az autó vadonatúj állapotú. Az elején vannak szembetűnőbb változások. Többen meg is szokták említeni, hogy az 1300-as, 1200-esnek a hűtődíszrácsa és óremblémája található az autón. Ez 85-ben teljesen gyári felszerelés, hozzá tartozó lapos alsó villogó búrákkal. Az autó színe is viszonylag különleges. Ebben az évjáratban volt még belőle pár darab, de nem jellemző. Ez a szín, ez a 325-ös pisztácia zöld 1980-tól volt gyártásban a Ladánál.
és inkább 80-82-83-ban volt jellemző szín. 85-ben már viszonylag ritka volt, ezekből a kombikból nagyon sok volt a fehér, bézs színű, halványsárga, piros. Mondható, az eredeti gumiabroncsainál az autó, ez egy radiál gumiabroncs, már a 165-ös gumi, ami az 1005-ösnek a gumiabroncsa volt. A kombi 1973-tól 86-ig a gyártás végéig ezzel a gumiabroncsal került már átadásra a széles 5 szolos felnivel. Tehát amikor az autót megtaláltuk, a kerekekben minden négyben még 0,5 bár nyomás volt. Felemeltük, felbakoltuk, nyilván a biztos pontokon, tehát differenciálmű, középen a bölcsőnél. Fel lettek fújva a kerekek, és azonnal visszanyerte a formáját. Úgy, hogy amikor megemeltem, még hasonló volt, de ahogy megkapta 2 bár nyomást, rögtön gyönyörű szépen visszaállt az eredeti formájába. Tehát nem kellett vele várni, pedig azt hittük, hogy ez egy éjszakát kell hagyni a bakon, hogy szépen kirúgja magát a kerék, de ez nem így történt. Valószínűleg az is volt a szerencse, hogy bent állt száraz helyen, és nem kapott napfény, nem is repedezett ki a gumi, tehát gyönyörű szép körbe mindenhol. Ami nagyon szembetűnő a plomba tartó lemezecske, ez a lemez szerepelt célt szolgált arra, hogy a gépháztető szellőző rostélyain keresztül átfűzve a plomba drótot ezen a lemezen átrögzítették, hogy a szállítás alatt ne tűnjön el a fél motortér. Sajnos volt rá jellemző példa, hogy ha ez megsérült, akkor hiányos volt az autó erőteljesen, mire Magyarországig eljutott. Egyébként minden eredeti, az összes pici kötőelemek, a szalagbilincsek, tehát ezek a feltekerős jellegű bilincsek, ezek az első szerelésnél szoktak eltűnni, soha nem pótolták őket, mindig már modernebb ava bilincsekkel pótolták. Tartályokat érdemes még megnézni, a hűtőkiegyenlítő, ablakmosó tartály, fékolaj, kuplungolaj tartály, mindegyik hófehér, tehát ugye nincs benne semmilyen berakódás, feltöltési nyom. Hát a kormányműházban egy picit folyik az olaj, akármennyire is új, de hát ez természetes dolog, igazából nem volt olyan Zsiguli, aminek a kormányművőből ne folyt volna az olaj. Ami még szembetűnő, a dupla relé, a halogénfényszoróknak a dupla relézése, ez 1984-től volt 2101-eseken és 02-eseken is, ezekben már mind halogén és csehszlovák pál típusú fényszóró betétek kerültek. És az autó történeti értékéhez nagyon sokat hozzátesz, hogy megvan a teljes dokumentációja. Itt van például a forgalmi, aminek még nincs megsárgulva a műanyagtokja, és itt van a Merkur-féle jótállási jegy, valamint a használati utasítás, aminek rendkívül menő a tipográfiája. Ezt az autót 3 részletben fizették ki. Itt van a befizetést igazoló hivatalos dokumentum, itt van az első részlet 27.400, aztán van egy 17.600-as, aztán pedig egy 96.000 forintos is. Itt van az átvételt igazoló lap, valamint megvannak az eredeti Merkuros borítékok, de ennél is sokkal érdekesebb, hogy itt van az autó megrendelő lapja. A megrendelő lapon az áll, hogy ez egy 1200-as Zsiguli kombi, amelyek majd valamelyik színben megérkeznek, és ezekhez azt tüntették fel, hogy az autó vagy bordó lesz, vagy sárga. Hát ez annyira nem jött össze, de ahogy megtudtam állítólag akkoriban, ez nem volt olyan kirívó. Ami ugye szembetűnő a 104 km-t mutató kombinált műszer. Ez félelmetes és szinte hihetetlen, de teljes mértékben azt látjuk, hogy ez így igaz. A fűtéscsap annak idején elfáradt egy idő után, és hát itt egy komoly cseppkőképződményt látunk a fagyáló hűtőfolyadékból. Az ajtókárpitoknak az anyaga és a textúrája már jóval rücskösebb, más anyagból készült, és ami szembetűnő, az ajtókárpit tartó léc színre fújt, tehát fényezett mindenhol, a csomagtérben is, meg mind a 4 oldalajtónál is. Maga ez a szerszámos táska, ez megdöbbentő állapotban van, ugye ezt mi most bontottuk ki 1985 óta először. A steklámpa, az összes fogó, minden a helyén van,
gumiszerelő vas, és még a fék légtelenítő csövecske, ami egyébként nem más, mint egy egyszerű mezei gumicső, általában 5 perc alatt szokott eltűnni a Zsiguli szerszámosokból, ez is nyomta, tök hiánytalanul megtalálható. Ez egy 2101-es szerszámtáska egyébként, amit a hátfalra is föl lehetne csatolni. Ebben az évjáratban már a kombihoz tartozó régebbi típusú hosszabb szerszámos táskát nem alkalmazták. Itt még egy ősi felszerelést találunk, ami a mai autógyártásban már annyira nem jellemző, az úgynevezett kurbli, ami a főtengely elfordítására alkalmas, és megfelelő mennyiségű üzemanyag és gyújtással életre is kelthető a motor. Erre azért volt szükség, mert ugye ezeket az autókat Oroszországban sokszor olyan hőmérsékleti körülmények között használták, amikor már igazából az önindító alkalmazásával nem lehetett volna életre kelteni, még mindig megvolt a lehetőség bekurblizni a motort. Mi manapság már csak arra használjuk, hogy néha-néha átforgatjuk vele szárazon gyújtás nélkül a motort, és ezáltal olajozzuk, tehát egy kis kenőanyagot juttatunk mindenhova. És a kurbli is már egy legutolsó eresztésű, már gumi foglalata, gumi markolata van neki, nem fémhüvelyes kurbli, mint a régebbi típusú. Későbbiek folyamán nyilvánvalóan majd az eladás az, ami körvonalazódik majd az autó körül. Ez az autóhoz én úgy gondolom, hogy szakértői kezek szükségesek. Nyilván be lehetne indítani is, mert a motorja forog, azt megnéztük. Légszűrőnek a csavarainak a meglazítása is már szerintem olyan műgonddal kell, hogy megtörténjen, hogy ahhoz mi kevesek vagyunk. Most, hogy eltöltöttük ezt a nagyjából 2-3 órát ezzel az autóval, azt gondolom, hogy ez a Lada, ez nem az állapota miatt különleges. Ez az autó amiatt különleges, hogy ez egy core dokumentum. Ugye előbb itt Károly észrevette, hogy ez olyan nagyon magas, mert hogy az utcán látott Ladák ennél alacsonyabbak szoktak lenni. Nem azért, mert ültetik, hanem azért, mert azok rugók elgyengülnek a használattól, terhelik őket. Ez viszont nem. Ez az autó, ez ilyen futómű magassággal jött ki a gyárból. Aztán ott vannak a beltéri elemek, és ott vannak a felszerelések, meg a hozzátartozó dokumentumok. Ott van a sár a pedálon, amikor utoljára vezették, amit ráhordtak. Ez az autó ebből a szempontból érdekes. Ez most elmegy egy helyre, ahol konzerválják, és valaki meg fogja venni. És azt hiszem, nem csak egy autóval lesz gazdagabb.